you're gonna hurt me so. I'm going to tell my mama, gonna talk to my father too. Sziasztok! Ebben a videóban egy roller jön, végre egy járgány, ami nekem is tetszik. Ez az Awesome L1, ami egy 800 wattos motorral, egy 48 voltos 15,6 amperórás akkuval, 45 km/órás végsebességgel, a gyártó által 70 km-ben megadott hatótávval, elől-hátul rugózó futóművel, egészen masszív kivitelben, mindenhol LED lámpával, tárcsafékekkel ellátott roller, és mindez bőven 200 000 forint alatt most megvehető. Az a helyzet, hogy az ára miatt nekem voltak előzetesen kétségeim, hogy ez vajon milyen minőségű lesz, de itt az elején előre tudom bocsájtani, hogy nekem kellemes meglepetést okozott. A videóban minden részletében megmutatom nektek is, úgyhogy tartsatok velem, hogyha kíváncsiak vagytok rá. Az Awesome márkáról én annyit tudok, hogy egy-két évvel ezelőtt jött létre, és azóta leginkább a kedvező árakkal próbálnak piacot szerezni a termékeiknek. Nyilván ezt abból gondolom, hogy kedvező áron vannak a termékeik. Emiatt, amikor kiderült, hogy egy ilyet tudok majd tesztelni, egy kicsit aggódtam, hogy basszus, ennyi pénzért, olyan 170 000 forint körüli összegért, a linkjét berakom a leírásba, ott meg tudjátok nézni, meg is lehet venni, meg még kuponkód is van. Szóval, hogy kicsit aggódtam, hogy ennyi pénzért, amiért ennél sokkal kisebb teljesítményű, sokkal kisebb akus, nem rugózó futóművű rollereket adnak más gyártók, ez vajon milyen lesz, és aztán a videó elején láthattátok, hogy az összeszerelés mennyire egyszerű volt, néhány dolgot kellett csak felszerelni, és eközben kiderült, hogy hát a masszivitással egyáltalán nincs probléma, nagyon brutálisan erős alumínium az egész váz. Egy kicsit még amiatt aggódtam, hogy ez az első és a hátsó futómű is ilyen, hát nem öntvényből van, hanem ilyen vaslemezből van hajlítva, és a képek alapján egy kicsit féltem tőle, hogy ez majd nem lesz eléggé masszív, és esetleg így kicsit nyaklik az első vagy a hátsó futómű is, de egyrészt idebe hegesztettek egy ilyen merevítőt, egyébként a hegesztések teljesen rendben vannak, jó minőségben vannak elkészítve, és azon kívül pedig itt is látod, hogy ez egy ilyen, hát nem is tudom, minimum 3 mm vastag acéllemezből van. Ez nyilván a súlyának nem annyira kedvez, de az biztos, hogy kellőképpen masszív, azzal semmi probléma nincsen, tehát nincsen benne nem kívánatos hajlás vagy ilyesmi, hanem teljesen masszív. Még ott, nem tudom, ott mennyire látszik, hogy ott bent, ahol az ujjammal mutatom, ott is van még plusz egy ilyen merevítő, ami még így oldalirányban is merevíti, úgyhogy ez emiatt semmi ok az aggodalomra. Most a dizájnról beszélni tulajdonképpen ízlés kérdése, de nekem igazából tetszik ez a mat szürke és a sárga színkombináció, meg az, hogy tulajdonképpen az egész egy ilyen szögletes, kicsit ilyen robosztus, robotos dizájnt kapott. Nekem ez bejön. Az meg, ugye már az előbb mutattam a lengőkarokat, nagyon masszív, az összes többi része pedig szintén alumínium, és az is nagyon vastag és erős. A
Az például egy nagy előnye, hogy összecsukható a méretei ellenére, ugyan 28,2 kilós, ez is azért azt mutatja, hogy hát van benne anyag bőven. Emiatt szerintem egyébként az ilyen nagyvárosi, belvárosi futkosásra nem igazán ez a legjobb választás, mert ahhoz, hogy felkapd és felvidd mondjuk a villamosra, vagy felszaladj vele az 5. emeletre, arra ez a 28 kg azért ez sok, de hát mondjuk az ereje és az akku mérete is lehetővé teszi, hogy inkább hosszú távú, nagyobb sebességű közlekedésre is lehessen használni. Természetesen városba is jó, hogyha nem kell cipelni. Na, de a lényeg, hogy ez a 28 kg és az emiatt benne lévő anyagmennyiség lehetővé teszi egyrészt azt a ez is gyári adat, hogy 130 kg a teherbírása, tehát súlyosabb illetőknek is megfelel, meg ez valószínűleg ez hozzájárul ahhoz is, hogy nagyon stabil, nagyon masszív, nem nyeklik-nyaklik egyáltalán. Nézd meg, megmutatom közelről az első összecsukó mechanizmust, az is egy ilyen dupla reteszű, teljesen biztonságos, ez véletlenül nem fog tudni összecsuklani. Úgy működik, hogy itt ezen az oldalon van egy ilyen pöcök, meg itt van ez a kicsavarható nagy kerék, látod, itt ezt innen kihúzza ezt a rögzítő éket, vagy nem is tudom mit, ami megakadályozza az összecsukódást, tehát egy ilyen menettel ezt így ki lehet csavarni, és utána itt a másik oldalon pedig van egy ilyen rögzítő pöcök, amit kihúzva lehet lehajtani a kormányt, és akkor utána a kormányon itt van egy ilyen kampó, ami pedig ide beakasztható a taposó lap alá, és akkor így cipelhető, de hát na, 28 kg, szóval azért ezt nem nagyon akarod cipelni, minden esetre így összecsukható, és így egy autó csomagtartójában is elfér, tehát igazából normálisan szállítható. Néhány szó a műszaki adatokról, amit ugyan megnézhettek ti is a honlapon, de tudom, hogy van, aki nem szeret olvasni, én is puskázni fogok, ahogy mondtam, már 800 wattos motor, csak hátsó motorja van, de igazság szerint azért egy egészen normális haladáshoz ez is nagyon bőségesen elég. A gyártó szerint 45 km/h a végsebessége, nekem mutatott már 48-at is, és nagyjából ez a valóságnak ténylegesen megfelel, szóval azért ez egy bőven elégséges sebesség még települések közötti mászkálásra is. 15,6 Ah 48 voltos az akkuja, sajnos ehhez azonban egy viszonylag kicsi teljesítményű töltő párosul, így 10-11 óra a teljes feltöltés. Ez annyira nem előnyös, egy nagyobb töltő szerintem azért jobb lenne. Majd mindjárt megmutatom a kijelzőjét, egy 4,5 colos LCD, 10 colos átmérőjű terepes gumiai vannak, ami baromi jó, mert az úthibákon sokkal könnyebben átgördül így. És hát ehhez a 28 kilós tömeghez, meg a 45 km/h végsebességhez már normális fékek is kellenek, szerencsére elől-hátul tárcsafékjei vannak, igaz, hogy mechanikus, tehát bovdenás és nem hidraulikus, de valójában a teljesen jó a fékerő, egy kicsit csikorog, lehet, hogy a fékbetétnek be kell majd még kopnia, így olyan 75 kilométert mentem vele eddig, most még egy picit csikorog, de a fékerő az bőségesen elegendő, és a gumik is jó minőségűek, tehát nem csúsznak, hanem teljesen jól tapadnak, ilyen látható, hogy ilyen puha az anyaguk, hát hogy baj, mennyi idő alatt kopnak el, az kérdéses, de igazából nem csúszik meg, és ezért nem fog azért kopni, mert hogy ugye csíkot húzol az aszfalton, és a fék meg bőven elég ahhoz, hogy erről a 45 km/h-ről is meglehetősen intenzíven meg lehessen vele állni. IP54-es védelme van, ami azt jelenti, hogy hát így a fröccsenő víz ellen oké, de mondjuk így nagyobb esőbe, meg így vízbe nem kellene vele menni. Valószínűleg azért csak ilyen, mert itt ez a fedlap is műanyag, és úgy van itt rácsavarozva, itt ez nincsen valószínűleg nedvesség ellen tömítve. Az nekem egyébként egy picit meglepő volt, hogy ez a taposólap, ami egyébként több mint 50 centi hosszú és 19 centi széles, bőségesen elég, hogy normálisan lehessen rajta állni, és itt hátul meg még van egy ilyen
hátsó fellépő, ahol az ember a hátul lévő lábának a sarkával tökéletesen meg tud támaszkodni, szóval, hogy ez a taposó, ez műanyagból van. Igaz ugyan, hogy van rajta egy ilyen csúszásgátló minta, nekem a csúszással nem volt problémám, de hogy ez mennyire lesz tartós, az majd kérdéses. Minden esetre eddig nem látok rajta kopást, meg végül is kellően erősnek tűnik. És hát ahogy már mondtam, látod, elől és hátul is lengőkaros, ilyen rugós felfüggesztése van. Ezeknek a rugóknak ráadásul itt bent az előfeszítése is állítható, elől is, meg hátul is, tehát igazából a rugózás puhaságát az ember a súlyához, saját súlyához tudja állítani. Szerintem ez nagyon rendben van, és ez ráadásul azt is lehetővé teszi, hogy földúton vagy kavicsos úton, ilyen rosszabb úton is rendesen lehet vele közlekedni, mert felveszi az úthibák nagyját. Nálunk 1 kilométer kavicsos úton lehet bejutni hozzánk otthonra, és ott azért nagyon nem mindegy, hogy van-e rugózás egy ilyen járgánynak, és ez teljesen rendben van, és egyébként ez a meglehetősen nagy 20 centis hasmagasság is lehetővé teszi, hogy ilyen lájtosabb terepeken normálisan lehessen vele közlekedni. Természetesen a biztonságról úgy tudsz gondoskodni egy ilyen roller esetében is, ahogy a bicikliknél is, hogy hozzázárod valami mozdíthatatlan oszlophoz vagy ilyesmihez, de azért a gyártók is tudnak valamennyire a biztonsághoz hozzájárulni, például, hogyha ilyen NFC teges indítást építenek be a rollerbe. Ennél ez úgy működik, hogy itt a kis kezelőszerven benyomod a bekapcsoló gombot, és akkor ide kell érinteni ezt a teget, és akkor bekapcsolódik, illetve hát egyébként PIN kóddal is lehet beindítani, de hát ez sokkal egyszerűbb, és összesen 3 ilyen teget adnak hozzá, amit így egy kulcstartóra felrakva nagyon könnyen használható. Nyilván ez nem helyettesíti azt, hogy le kell zárni. És itt van a 4,5 colos kijelző, aminek egy egészen dizájnos a mintája, de sajnos a fényereje nem állítható, és így most, hogy tükröződik, a felhők tükröződnek, így viszonylag nehezebben olvasható. Már látszik, azért így a kamera rosszabbul adja vissza, mint a valóság, de azért ennél lehetne egy kicsit nagyobb fényerejű is, de szerintem egészen jó a dizájnja, és akkor itt 3 fokozatban állítható a sebesség, van egy ökomód, itt lehet a plusz-minusz nyíllal állítani, van egy sport és van egy részmód, amiben a 45 km/h végsebességet el tudja érni, a sportmódban 33, az ökomódban meg olyan 21-2. A gyorsulás mindegyik módban ugyanaz, csak igazából a végsebességet korlátozza meg, talán a gázreakció egy kicsit lágyabb az alacsonyabb fokozatokban, részben meg egyből ráadja a max teljesítményt, de azért ez a 800 watt azzal együtt, hogy jól gyorsul vele a gép, azért nem kapja ki alólat, tehát még nem lesz a legnagyobb fokozatban se veszélyes adni egy csutka gázt. És egyébként egy ilyen fajta, ez a hüvelykujjal működtethető gázkarja van. Ez igazság szerint nem rossz, szerintem egészen finoman adagolható, és ráadásul van benne tempomat, tehát egy néhány másodpercig egy bizonyos gázálláson tartod, akkor azt a sebességet megjegyzés utána tartani fogja, ez a hosszabb egyenes vagy ilyen azonos sebességű szakaszokon, mondjuk 2 település közötti szakaszokon előnyös, mert akkor megjegyzés, akkor nem kell utána húzni, hanem csak így kényelmesen tarthatod rajta a kezedet, és utána vagy a bármelyik fékkarnak a meghúzására, vagy a gázkarnak is a meghúzására kilép a tempomatból, és akkor lassulni kezd. És egyébként azt még nem mondtam, hogy a tárcsafékek mellett
van egy úgynevezett EABS funkciója is, ez igazából nem ABS, hanem egyfajta motorfék, tehát hogyha lassítasz, elengeded a gázt és lassul a gép, akkor a motor tulajdonképpen egy motorfék üzemmódba lép és elkezd visszatermelni az akuba, és ez 1 és 5 között 5 fokozatban állítható, hogy milyen erősséggel motorfékezzen, és hogy ezáltal mennyit termeljen vissza az akuba. Nem kell itt nagyon erős fékerőre gondolni, de azért érezhető ez is, hogy tulajdonképpen így rásegít a lassulásra. Ami jó benne szerintem, és igazából nem evidens, hogy elől is, és itt mutatom, hátul is, itt a sárvédőbe építve van beépített ledes világítása, itt a kezelőszerven a plusz gomb hosszú nyomvatartásával lehet kapcsolni, és közben így néz ki, hát így nappal nem sokat mutat, de egyébként viszonylag erős, megvilágítja az utat kellőképpen, a hátsó lámpája is megfelelően látszik. Ami viszont nem látszik megfelelően, az az index. Ez egyébként teljesen rendben van, kézreálló helyen van, és egy ilyen oldalra billenthető kis kapcsoló, és ez a része rendben van, az viszont már nem annyira, hogy egyrészt itt van hátul a lengőkaron, és így oldalról még csak-csak látszik, azt nem is értem, hogy egyébként miért ilyen szürkés-barna, miért nem átlátszó a műanyag burkolata, mert akkor nyilván sokkal erősebben világítana, de így oldalról még csak-csak, de hátulról egyáltalán nem látszik, pedig hát hátulról lenne értelme, hogy látszon az embernek az indexe, úgyhogy igazából ez így ebben a formában sajnos hát nem sokat ér, pedig kár érte, mert lehetne jó is. Igazából azért egy nagyobb sebességnél elengedni a kormányt nem annyira biztonságos, ilyen szempontból előnyös lenne, hogyha lenne rajta egy normálisan működő index, hát sajnos ez nem olyan. Gyárilag 70 km-es hatótávot mond rá a gyártó, hát ez nyilván nem igaz, de annyira viszont nincsen messze tőle, mint amennyire néhány erről a rollerről készült videóban láttam. Volt, aki azt mondta, hogy ilyen 25 km-nél nála totálisan lemerült, tehát nekem azért nem ez volt a tapasztalatom. Bőven 40 km után még volt bent töltöttség, szerintem hogyha nem a részmódban, nem maximum teljesítménnyel használja az ember, akkor az 50 km az bőven reális lehet, ami szerintem egy ilyen teljesítménynél teljesen elfogadható, sőt igazából a jobbak közé tartozik. Mint mindennek, ennek is vannak előnyei és hátrányai is, csak egy gyors felsorolást hadd tegyek nektek, van egy kis listám, innen puskázok. Az előnyei szerintem, hogy 800 wattos, ami már a városi közlekedésben mindenre elég, de igazából arra is jó, hogy mondjuk két település között nagyobb távolságot meg tudjál tenni, mert el tudod érni a 40-45 km/h, és akkor így nem tart a végtelenségig megtenni mondjuk 10 km-t. Elől-hátul lengőkaros felfüggesztés szerintem nagy előny, rosszabb úton is így kényelmesen lehet vele közlekedni. Rosszabb útat úgy értem, hogy nem kell feltétlenül ahhoz földúton vagy kavicsoson menned, hogy az rossz legyen, amilyen állapotúak manapság az aszfaltutak, már ott is előnyös, hogyha egy ilyen felfüggesztése van egy járgánynak. Masszív, strapabíró, teljesen erős, ennek az ára meg is van, az már egy hátrány, hogy 28 kg, de hát ezzel együtt élve ennek megfelelően kell eldönteni, hogy ez neked megfelelő-e. Mechanikus tárcsafékek, teljesen jó, NFC-s indítás, teljesen jó, LED-es világítás, nagyon rendben van. Az, hogy 3 menetmód állítható, az szerintem az is egy előny, mert így a városba előnyös, hogyha
a legkisebb fokozatba használja az ember, és akkor véletlenül se fog túl nagyot gyorsítani, meg túl gyorsan menni, hanem kevésbé kell odafigyelni, húzod neki, és akkor 20-nál nem gyorsul fel jobban. Szerintem ez előnyös, hogy 3 menetmód közül lehet választani, összecsukható, ugyan cipelni nem fogod föl a villamosra, vagy ilyesmi a súlya miatt, de például egy autó csomagtartóba így könnyen berakható és szállítható. A kormány magassága, ezt nem is mondtam még eddig, állítható egy olyasmi mechanizmussal, mint a bicikliknek a nyeregcsöve, és így valójában hát a gyártó azt mondja, hogy 140 és 200 cm-es testmagasság között mindenkinek megfelelő. Nekem ez még a közepes állásnál is lejjebb van, és így teljesen jó, és teljesen stabil, fixen fogja. Úgyhogy ez is jó, hogy állítható. És hát amiről eddig nem nagyon beszéltünk, az elején ugyan említettem, hogy szerintem az árérték aránya nagyon-nagyon jó, igazából igazán lényeges kifogásom nincsen ezzel a rollerrel kapcsolatban, és ehhez képest most 170 000 forint alatt van, az nagyon durva, mert ennél sokkal kisebb, sokkal gyengébbeket adnak más gyártók ennyiért. És akkor a hátrányok, csak hogy itt összefoglalva meglegyenek, az irányjelzők, amit mutattam, hát az sajnos van ugyan, de annyit ér, mintha nem lenne. Az elég hosszú töltési idő, azt szerintem nem annyira előnyös. Egy picit nagyobb töltő jó lenne, hogyha lenne hozzá. Egyébként itt van a töltőportja, egy töltővel lehet tölteni, és a teljes feltöltés 11 óra. Hát azért azt szerintem elég sok. A valódi hatótávja kevesebb, mint amennyit a gyártó mond, de hát igazából szerintem ez mindegyiknél így van. Ez a 40-50 km, ez szerintem teljesen rendben van, mint valódi hatótáv. És hát ugye a súlya, amit már többször emlegettem, 28,2 kg, ezt azért nem olyan könnyű felkapni, el lehet bírni, figyelj, megmutatom. Még így összecsukás nélkül is így tehát nem extrém vészes, de azért ezzel már nem szívesen indulnék neki a 8. emeletre a lépcsőn. És a kedvező ár egyébként nem jár mindenféle igénytelenséggel, mert hogyha megnézed, itt ezek a bovdenek és kábelek is egy ilyen spirálba bele vannak rejtve, és ráadásul úgy van kialakítva a váz, hogy itt a vázon belül rejtve megy itt lefelé a kábel, és akkor utána itt is rejtve megy, és akkor itt jön ki, és itt megy a hátsó kerék felé, tehát teljesen igényesen vannak ezek a dolgok is megoldva rajta. Itt van a töltőportja, az is egy ilyen kis dizájnos sárga burkolat alatt. Szerintem az is egy baromi jó ötlet, hogy ez az összecsukásthoz szükséges ilyen kilazító csavar, ez is sárga. Ez a néhány sárga kiegészítő így pont annyit hozzátesz, hogy szerintem jól néz ki, meg itt a kormány fölle húzását lehetővé tevő ilyen szorító kallantyú, az is sárga. Szóval ezek is olyan igényes részletek szerintem, amik bőven túlmutatnak azon az áron, amennyibe ez a roller kerül. És hogy ajánlom-e? Abszolút. Nekem nagyon bejött, úgyhogy most a következő időszakban ez lesz a városba szaladgálós járgányom, megtartom, mert szerintem nagyon szuper, árérték arányban is szerintem nagyon szuper. Ahogy mondtam, a link a leírásban, meg még, ha jól rémlik, kuponkód is van, nézzétek meg. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, hogyha igen, kérek egy lájkot, most már hype-olni is lehet, úgyhogy hype-oljátok is a videót, hogy minél több érdeklődőhöz eljuthasson, és ha még nem vagy feliratkozva, iratkozz fel, mert ehhez hasonló videók is jönnek a jövőben is. Találkozunk legközelebb, sziasztok!